Szeretettel köszöntjük Tasi Istvánt, a legidősebb versenyzőnket itt a Hetényi traktoros pályán. Mi csak úgy ismerjük, hogy Tasi bácsi. Szeretnénk megkérni, hogy mutatkozzon be nekünk egy pár szóval. Tasi István vagyok, törzsgyökeres hetényinek érzem magamat, hetényegyházi körzetben születtem, azóta is itt élek. Tetszik a mi versenyünkön, Hetényegyházi traktoros találkozón részt venni? Hát, 3 alkalommal vettem már részt a versenyeken, előtte csak beszéltünk róla az ismerősökkel, utána én is belevágtam, és jó időtöltés, és találkozik az ember a kollégákkal, megnézi, hogy a fiatalok milyen munkát csinálnak, hogy versenyeznek, és jó buli mindig, mikor eltelik ez a versenynap. Ha nem titok, hány éves tetszik lenni? Hát titoknak nem tudok, 77. éves vagyok, azt majd meglássuk, még mennyit enged az idő. Reméljük még nagyon sokat. Milyen versenyszámokban tetszik elindulni? Mind a 3 versenyszámban indultam tavaly, ez még majd meglássuk, hogy az idei évben ez hogy alakul, de előfordulhat az idén is mind a 3 versenyszámot. Megpályázom. Igaz, hogy hát a Fortuna még nem nagyon fogadott kedélyeibe, de reméljük, hogy majd alakul a dolog. Reméljük így lesz. Melyik a kedvenc versenyszáma? Hát a kedvenc versenyszámom az akadály. Ügyességi verseny. Ügyességi verseny, az tavaly évben igaz, hogy egy verőhibám volt, de ez benne van a pakliban mindig. Így van, másoknál is előfordul ez. Jó, akkor úgy gondolom, hogy idén is részt fog venni a mi versenyünkön. Hát iparkodok, ha erőm engedi, akkor megoldjuk a versenyzést. Jól van, hát várjuk szeretettel idén is.